Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim, én Nightix12 vagyok, és itt van velem az öcsém, Sebi. Sziasztok! Akit inkább hívjunk Sebkusznak. Hát kösz! Tehát a szellemekről fogunk ebben a videóban beszélgetni, és a végére ki is fogunk menni egy gyors szellemvadászatra. Illetve hát megyünk egy kört. Ezt most ide leteszem, amíg öltözök, de közben a hangommal kísérlek titeket. Tehát azt fogjuk most csinálni, hogy kimegyünk ide a lépcsőházba, és igen, beszállunk a liftbe, és lemegyünk a kertbe, megyünk egy kört, aztán visszajövünk. És van egy lámpám. És nem érdekel. Ó, na jó. Tehát, ha bárki is nézi ezt a videót, és ezért remélem, hogy ez meg fog történni, mert 2 feliratkozó már is van. Igen. Alig egy napja megy a csatorna, illetve hát nem egy napja, mert tegnap 1 órakor kezdtem el a csatornát, a videókat rá föltölteni. Így hát még csak 1 napos a csatorna, és már is van 2 feliratkozóm. Szóval, hát jó, én most nem találom a cipőmet, úgyhogy csak kiugrunk ide az előtérbe, rendben van? Jó. Na, menjünk. Hideg. Tehát nézzetek csak körbe. Én pedig most bemegyek, mert fölfázok. Tehát lesz majd még szellemvadászos videó, ami nem ilyen lesz, amit elvárhattok. Viszont helyette megkereshetjük a macskámat. Mert hát ugye róla még tartozom egy videóval. Sebkusz, Igen. kérlek, te addig foglald el magad. Addig én keresek a titának, Tehát nézzük is, hol van. Nézzük is, hogy hol van, ugyebár magyarok vagyunk. Gyula! Ott is van. Jaj, de édes. Gyula! Hagyjad. Sebi. Oké, köszönöm a részvételt. Szia. No. Na, Mizu. Cica. Szia. Tehát nézzék csak meg. A teteje fekete, a feje az el van felezve, tehát egyik oldal fekete, másik fehér, az alja szintén fehér, és a legjobb, az nézzék meg, a farka végén egy fehér folt, hát ez beszarás ez a macska. Tehát ez a videó ennyi is lett volna. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok! Én Nightix12 voltam, és vigyázzatok a gardos szekrényekkel. Sziasztok! Mumusok vannak benne. Sziasztok!